Hello. Csókolom. Jó napodra! Az az igazság, hogy az előbb egy rossz gombot nyomtam meg, pedig még ki is próbáltam, hogy mit kell. Ez jellemző, mert Mari most várjon egy picit, utána úgyis Mari beszél, hogy... Mi sem vagyunk normálisak! Csókolom. Na most ide figyeljen. Mindig igyekeztem, hogy egy pici örömmel kezdjük ezt a beszélgetést, meg ezt az estét, és hogy tényleg nem vagyok normális, és hogy ezt milyen kedvesen ordítsák felém tömegek. De nem lehet most nem megemlíteni egy pillanatra, hogy ma délelőtt voltam, beszentelte a Pannonhalmi főapát, a Eszterházy Péter hamvait ma délelőtt, és eltemették a családi sírboltba, vagyis hát betették az urnát a falba. És tudja, ezt azért nem lehet meg nem történté tenni, hogy ez nem történt meg ma. És ha sajnos elkéstem, és hogyha drága Péter lát engem föntről, akkor maga biztos megérti ezt, és meg is bocsátja. Úgyhogy befejezem azzal, hogy Eszterházy Péter, ez a név egy óriási személyiséget és egy nagyon nagy tehetséget jelent. Na most akkor menjünk tovább. Kérdezzek? Várjon, olyan rosszul hallok. Nincs ottan jó, maguk hallanak engem? Halljuk jól halljuk, Mari. Jó van, akkor megyek tovább. Mit sem mondom érdekeset, Móniról ne feledkezzem meg. Ja, Istenem, ide figyeljen. Van itt egy pár név, akiket úgy kiválogattam, mert rengeteg őrületes tehetség jelenik meg a Ördögkatlanba, és ott van a lányom is mindig a párjával, szervusz drága Teréz, és Zoli magát is köszöntöm. Na jó van, folytatom. Szóval Hernádi Juditról szeretnék beszélni. Szolnokon 10 évig voltunk színészek a Svartgyörgynél. És egyszer tudtam, hogy valami úgy tudom, hogy mi lett a kocsijával, lehet, hogy szervizbe ment. Lényeg az, hogy tudtam, hogy vonattal jön. Mondom, kiugrok már elé, hagy örüljön, hogy nem kell taxit fogni, meg taxit keresni. És ott várok a mozdonynál, meglát engem Juci, megáll egy pillanatra, odajön, átölel, és elkezd zokogni. Mondom, Juci, én örülök, hogy te ennyire örülsz, hogy én itt vagyok, de hát azért zokogni nem kell. És azt mondta, hogy tudod, Mari, utoljára édesanyám várt így engem, aki pontosan napra együttős veled, és már nem él. És egy kicsit kisítjuk magunkat, úgyhogy ennyit Juciról. És kívánok neki nagyon szép estét mára, vagy holnapra, nem tudom, mikor lesz a koncertje. Utána olyan boldog vagyok, hogy egyszer személyesen is találkoztam Rőrig, remélem jól mondom, hogy Rőrig Géza, aki költőként, ide van nekem írva, költőként, mintha nem tudnám, tehát hogy a Saul főszereplője. Egy csodálatos valaki volt, csodálatos élmény, el is mondtam neki, hogy mindig igyekeztem, ugyanis nem színjátszást folytatni, hanem létezni. De létezni kevés, azt tudni kell, hogy mikor, mire gondolok, vagy ha kinézek, miért nézek ki, vagy mit látok. És így elmondhatom, hogy volt 6-7 estém, és néhány pillanatom, 60 év alatt ez nem kevés. Én nagyon csodálom a Rőrig Gézát. Utána még udvaros Dorottya, tudom, hogy ő a díszrendőr, mert már hallottuk sokat. Remélem Dorottya egy dalt azért ellájtottam az embereknek, hogy örüljenek. Aztán Alindáról szeretnék beszélni, aki Magyarország egyik legcsodálatosabb ilyen, hogy is mondjuk, riportere. Inkább nem ezt lehet rám mondani. Kérdezi az embert, és mi válaszolunk.
és ő jól kérdez. Nem lehet rá rosszul válaszolni, mert olyan jól kérdez. Úgyhogy ő sok szeretettel csókolom. Aztán itt van még nekem Lázár Kati, aki Jászai Mariesse lesz. Hát szeretném látni, bár már örülök, ha én belépek a színpadra, és azt úgy végigbírom, mert arra még büszke vagyok, hogy azt még végigbírom. Hát ugye elmúltam 80 éves. De a Lázár Kati az ország egyik legnagyobb színésznője. És én mostan írtam is, hogy mire terjesztettem föl, de nem mondhatom el. Csak fölterjesztettem valamire. Na, megyek tovább. Péterfi Bori. Na hát Péterfi Bori, olyan bánatos vagyok. Tudnélik, a Péterfi Borival együtt játszottunk a Nemzeti Színházban az Alföld igazgatása alatt. És ő ott játszott egy darabban, nem mondom, hogy mivel hosszú lenne elmondani, énekelt. És nagyon rossz volt pedig az ország egyik legnagyobb írója írta, már nem él. Azt mondta Pilinszky János neki, hogy megtudomásról, hogy a 20. század egyik legnagyobb prózaírója vagy. Na, írt ő is egy batakot, biztos pénzért, és akkor abban énekelt, de szerintem a zeneszerző sem, most nem mondom el, hogy ki, nem inspirálta a dolog, úgyhogy sajnálom, hogy nem láttam őt, de egyszer fölhívta a lányom, hogy fölhívott engem, hogy Péter Bori énekel a tévében, közvetíti a televízió az estét. Na hát végignéztem, hát nagyon szeretem. Péter Bori, csókollak, szívemből szeretlek. Aztán Kellár Et János Immanuel, és azt hiszem, hogy én is kértem rá, hogy egy 80 éves japán harcművésszel megy majd oda, és én egyszer elmentem, beszélgetésre hívott meg engem, de ez egy olyan csodálatos ember, de már egyszer megkérdeztem tőle, hogy ember, maga mindig szívességből, szeretetből csinál mindent. Miből él? Nem rossz, szeretem őt. Most akarok még tálat. Nem beszélek sokat? De sokat beszélek, ugye? Tegyem le? Mondjon valami Zsótérról, jó? Jó, mondok valami Zsótérról, de azért akartam még valamit, csak megemlítem akkor a nevüket Pál Andrisról, meg a Mucsi Zoliról, de a Zsótérről én azt mondhatom, hogy ez az őrült gazember. Tudjuk, annyira szeretem, és annyira őrült, és olyan gazember, hogy rávesz mindenre. Mindenre. Hát szóval most, amit megint kitalált, hogy mit játsszak el sem merem mondani. Még nem írtam alá a szerződést, de hát a Zsótér, hát az, hogy fölfedezett ő engem, én meg utána őt, de mindig szerettük egymást, de fölfedeztük egymásba a rendezőt és a színészt, és ez nekem csodálatos dolog. Még azt szeretnék valamit, nem azért, mert az igazgatóm, nekem már nem kell bókolni az igazgatóim előtt, de a Vigyánszki Attiláról azt szeretném mondani, hogy amikor én bekerültem a Nagy Nemzeti Színházba, amit felrobbantottak, óriási emberek közé. Szóval olyan nagyvonalú emberek közé, hogy őzlet. És én ezt sose fogom elfelejteni a Vigyánszki Attilának azt a pillanatot, neki, mert pont a Beregszáziakkal játszottuk, aztán nem tudom már, hogy hol volt igazgató, Debrecenben. És játszottuk, amiben én benne vagyok, a Szarvasával fiúkat, és mondtam neki, hogy én az Alföldi Robira fogok szavazni. És mikor engem megválasztottak ilyen kurátornak, vagy minek. De egyszer csak közölték, hogy nekünk nem szabad nekünk megmondani, hogy kire szavazunk, az csak a miniszternek ajánlott. És akkor bejött a Vigyánszki Attila, és én mondtam neki, hogy drága Attila, maga volt az első, akinek megmondtam, hogy én kire fogok szavazni. Úgyhogy legyen ez a mi édes kettőnk titka. És édes titka kettőnknek talán így jobb a fogalmazás. És tudja, nem felejtem el, hogy mikor mások is kérdezték, beszéltek, dicsérték, agyon dicsérték, és akkor fölállt, odajött hozzám, átörelt,
És azt mondta, hogy Isten velem, Mari. És csókom. És ezt neki soha nem fogom elfelejteni. Soha. Aztán, még egy muszáj beszélnek, Horváth Csaba, játszottam a Vigyánszkinak ezt a szarvasával fiúkat, és föl kellett emelni a Trilzsódnak egyben az ölébe. Mondom, annyira nem bírom ezt, hogy így emel föl, annyira, ugye, mert én az anyja voltam, de hiszen az is benne van a versben, hogy néha olyan, mint hogyha a szerelem is megszólal, már úgy érte, hogy nem betegesen, hanem milyen voltam én akkor, vagy mit tudom én, nem tudok jól fogalmazni. És az a Horváth Csaba, ez a zseni, kitalálta, hogy kell engem felemelni. Amíg élek, ezt nem felejtem el neki. Köszönöm szépen. Kedi csókolom. Csókolom, Mari. Egy mondat hiányzik még, mert Mari nélkül ez nem nyílik meg, akármit beszélek. Tehát a 9. ördögkatlant valakinek meg kell nyitnia. Hallotta? Letette? Letette. Nem, én itt vagyok. Az, hogy nem vagyok normális. Nyissa meg, hogy valahogy mondjam a mondatokat, én Törőcsik Mari, megnyitom a 9. ördögkatlan fesztivált. Ezt ismételje el, vagy ilyesmit? Hát ide figyeljen, amikor engem fölkért, ugye a Csetamással, mondtam, hogy én elvállalom és megtisztelő, de engem nem fognak látni. És amikor az 5. évfordulóm drága Tamás már nem élt, akkor elmentem, megláttam ott a közönséget, és azt súgtam magának oda, hogy hát én nem vagyok normális. Erre azt mondja, hogy itt van közöttünk, a közönség nagyon kedves volt, megtapsolt, itt van közöttünk Törőcsik Mari, akinek az volt az első mondata, hogy én nem vagyok normális. Na most még mindjárt befejezem, és ezzel meg is nyitom, mert ezzel ott álltam, és az volt az egyik szám, csupa nagy, óriási zenekarok, énekesek, színházi előadások, és az a beszélgetés Törőcsik Marival, mármint, hogy vele beszélgetek a Vértese. Mondom, ember megőrült. Ilyen egy beszélgetésre, amikor egyik műsor jobb, mint a másik. Maga tényleg nem normális. És képzelje el, bemegyünk a legnagyobb színpadra, ami fedett, azt hittem, hogy ott halok meg. De azért zsúfolásig megtelve. De képzelje, ott ültek némán az emberek, maguk elé nézve, jégcsapokként. Mondom, most mit csinálja? Menjek el. Azt hittem, hogy ott meghalok a helyszínen. Mondom, menjünk fel azért a színpadra, mondom a Vértesnek. Nem, Mari, először ide megyünk a színpad elé. Hát annyira fegyelmezett ember vagyok, mert a szakmám ezt követeli, hogy oda mentem a színpad elé, mintha levegő lennék. Ott ülnek az emberek, és néznek a levegőbe. Mintha ott se lennék. Hát gondoltam, most elköszönök, hogy köszönöm, hogy eljöttek Isten velük. De mielőtt ezt elöntattam volna, maga, kedves, Vértes, felemelte a kezét, és az a 200-300 ember egyszerre. Én nem vagyok normális. Na most megnyitottam ezzel, és köszönöm, hogy ezzel tudom megnyitni ezt a csodálatos fesztivált, vagy minek nevezzük ezt, ördögkatlan, azt tudom, de hogy ez fesztivál, vagy mi ez, csodálatos emberek lépnek föl, nagyon szeretem magát, sajnos nagyon szeretem, ezért tud mindenre rávenni. Mindenkinek szép éjszakákat, estéket kívánok, Isten vele! Csókolom, drága Mari, csókolom! Csókolom. Mit nyomjak meg?